Dalcsikova 1950-ben született Bratislavában. Számomra azért fontos ennek a kiállításnak, vagy ezért volt fontos ennek a kiállításnak a megrendezése, mert nem csak a kelet-európai, közép-kelet-európai régióban, hanem azt gondolom nemzetközi viszonylatban is egy egyedülálló életmű, ami a testpolitikával, a testtel, a szexualitással, a nem heteronormatív testtel való foglalkozást illeti, és azon kívül rendkívül gazdag az az eszköz és formavilág, amivel ő gyakorlatilag a 70-es évektől kezdve dolgozik. 80-as években ugye ő több mint 10 évet élt a Szovjetunióba, Moszkvába, de nagyon sokat járt a mostani Ukrajnába, Kijevbe, Krimbe. Elképesztően izgalmas, intellektuális köröknek volt a tagja. Ugye nem heteronormatív emberként, ez azért egy nagyon-nagyon veszélyes életet is jelentett valamilyen szinten. A szovjet életnek a tapasztalata, erre 15 évet kellett várni, hogy egy olyan helyzet teremtődjön, hogy erre valamilyen szinten nyitott legyen akár a művészeti, akár a tágabb szcéna. És engem ez a kérdés izgatott, és ez határozta meg az ő részvételét a 14. dokumentán, ugye Kasszelbe és Athénba 2017-ben. Tehát a Trafós kiállításon is szerepel egy olyan mű, aminek nem nagyon találtuk a magyar címét, aminek ugye az a cím, hogy On Allomorphing, és az allomorf az valamiképpen egy alaktani változás, ugye részben természettudományok, részben nyelvészet, és ez tulajdonképpen, mint egyfajta trilógia, vagy ugye 3 csatornás videó, ez egy kicsit össze is foglalja mindazokat a kérdéseket, gondolatokat, megközelítéseket, intellektuális, politikai történeteket 4 szereplő részvételével, amik gyakorlatilag az elmúlt évtizedeket meghatározták. Ezen szerepelő ugye egy üveg, gyakorlatilag üvegformákkal való kvázi egy ilyen építkezés, és visszautalás arra, hogy az ő transzszexualitása, az ő nem heteronormatív teste, az ő testtel való gondolkodása ezekben az évtizedekben hogyan formálódott. I remained in Czechoslovakia and continued developing my mental body, which I managed to compose outwardly into a functional, passably non-female shape. 10 years later, I emigrated eastwards to the Soviet Union. 91-ben költözik vissza Bratislavába, akkor még ugye Csehszlovákia, pár évvel később már ugye Szlovákia és Csehország, tehát egy elképesztően fontos és hát sok szempontból meghatározó földrajzi, politikai, társadalmi és kulturális változások közepette kezdi el újra gondolni és újra folytatni gyakorlatilag a praxisát. És ebben a praxisban meghatározó, hogy ő ugye az Aspekt feminista folyóiratnak lett az egyik nagyon fontos szerkesztője. Az Aspekt mind a mai napig működik, könyvtára van, kiadója van, nagyon-nagyon meghatározó szereplője volt ennek az időszaknak. A 90-es években az egyik első volt, azt gondolnám talán nem is csak Csehszlovákia vagy Szlovákia Csehországban, hanem tulajdonképpen összehasonlíthatjuk és mondhatjuk azt, hogy a régióban is az egyik pionírja volt annak, hogy felvállalta a nem heteronormatív identitását és a feminizmusát. Dalcsikova komoly aktivista munkát is végzett, mind a mai napig egy elkötelezett LMBTQ aktivista, és ezt nyilván a tanári pályáján, a művészetében és a magánéletében is meghatározó szerepe van. Elsősorban fotó alapú munkákat mutatunk be, de nagyon-nagyon fontos és meghatározó az a korai videócsoport is, ami egy ilyen zártláncú videó technikával készült, részben egyedül, részben különböző művésztársakkal, többek között Cristina Della Giustinával, aki egy svájci művészkurátor volt, és akivel egy pár évvel korábban ismerkedett meg. Ezek a munkák így a 90-es évek közepe, 90-es évek második fele nem csak a közösségi, tehát együtt gondolkodás és együttműködés, hanem gyakorlatilag egy sajátos nyelvtan formavilág kialakítását is jelentik, ahol a legegyszerűbb mindennapi eszközökkel
és a legegyszerűbb szituációkba. Általában ezek a videomunkák nem csak videomunkák voltak, hanem hozzákapcsolódtak fotográfiák, hozzákapcsolódtak performanszok is, tehát ezt mindig egy ilyen tágabb környezetben érdemes nézni. Az egyik központi motívum a kéz. Tulajdonképpen ez a kezek nyelvtana is, ahogy a kiállítást megszerkesztettük, mert a kéz az egy alapvető motívum, eszköz, és tulajdonképpen a gesztus nyelvének az egyik alapja. És ezekkel a kézjelekkel, vagy ezzel a kéz ABC-vel, vagy kéznyelvtannal mutatja meg egyrészt a szexuális működést, másrészt az erotikát, a vonzódást, a kielégülést, és ugyanakkor ez egy ilyen kapcsolódási pont későbbi munkákkal is, többek között azzal a sorozattal, aminek nem az eredetiét hoztuk el, az 1996-os Turn in the Bathtub, tehát megfordulása a fürdőkádban, hanem gyakorlatilag egy 2019-es újragondolását, egyfajta kommentárját ennek az anyagnak, amit Jiří Tinnel készített. Az összes olyan munka, amit itt gyakorlatilag kiállítottunk, az a testtel, a testpolitikával, a politikai társadalmi testtel való, illetve az erotikával, a szexualitással való kapcsolatot mutatja meg, vizualizálja. Már beszéltem a nyelvtanról, mint magáról, tehát arról a szervezőerőről. A tekintet pedig teljes mértékben ahhoz kapcsolódik, hogy hogyan látjuk magunkat, hogyan látunk más testeket, és hogy ennek a tekintetnek, ennek a látásmódnak milyen társadalmi, politikai, hatalmi rendszere van. Tehát tulajdonképpen a 90-es évektől ő nagyon-nagyon tudatosan foglalkozik ezzel, és ezekben a fotográfiai sorozatokban is ez egy alapvető kérdés, hogy nem csak az, hogy ő hogyan gondolkodik, vagy ő hogyan látja saját magát a kamera előtt, vagy a kamera mögött, de a kamera egy nagyon-nagyon érdekes, egyfajta ilyen kiegészítő elemként, egyfajta médiumként is, de egy nagyon fontos szervező erőként is jelen van, és így próbálja akár egy ilyen stúdióbeállításban, tehát ezek a fotók viszonylag nagyon egyszerű térben és egyszerű eszközökkel készülnek, de megpróbálja valamilyen szinten ezeket a rendszereket, ezeket a kapcsolódási pontokat érzékeltetni. Én azért örülök, hogy ez a kiállítás most megvalósulhatott, mert már hosszú évek óta szerettem volna, hogyha Magyarországon is legalább a munkásság egy része bemutatásra kerül. Azt is gondolom, hogy az elmúlt 10-15 év nagyon erős politikai, társadalmi diszkriminációi is talán felerősítik az olvasatát annak a praxisnak, ami gyakorlatilag kompromisszummentesen haladt előre a 70-es évektől, és egy teljes mértékben konceptuálisan és vizuálisan is nagyon tiszta, nagyon fontos politikai üzenetet is hordoz. Nem csak az életműnek vagy a praxisnak van nagyon sok rétege, hanem egy nagyon problémás környezetben van bemutatva, ami nyilván az életmű bizonyos rétegeivel erősebben talál kapcsolatot. Ez mondjuk a politikai tudatosság, ez a nem heteronormatív testek megmutatása, ez a nem heteronormatív szexualitásról való beszéd, és egyáltalán annak a végiggondolása, hogy milyen módon és milyenképpen lehet ezeket a gondolkodási folyamatokat és változásokat vizualizálni. És ilyen szempontból én ezt egy rendkívül feszes és izgalmas, ugyanakkor nem humor és játékosságmentes munkásságnak tartom, ami nagyon finoman, helyenként talán egy picit kevésbé finoman provokál, mind a mai napig. Számomra a 90-es évek azért is meghatározó, mert akkor kezdtem a szakmámat, tehát egy teljesen másfajta művészeti, intézményi tapasztalatot is visszahoz nekem, amit rendkívül relevánsnak érzek több szempontból, nem csak azért, mert az elmúlt években több kiállítás foglalkozott a hazai 90-es évekkel is, de azért is, mert egy kicsit hiányolom
ezeknek a munkásságoknak egy tágabb körbe való bemutatását. És ilyen szempontból szerintem a hazai szcénában hiányzik ez a típusú gondolkodás. Ezért is tartom fontosnak, hogy ha nem is egy nagyobb volumenű kiállításban, de ebben a kabinet kiállításban ezekkel a kérdésekkel foglalkozunk. Másrészt ugye azért kevés olyan hely van, galéria van ma Magyarországon, ami nem csak a többségi kérdéseket, hogy a gyakorlatilag heteronormatív patriarchális rendet képviseli, hanem nagyon tudatosan behoz másfajta narratívákat is.